Sziasztok! Sziasztok! Továbbra sincs vége világítási témakörünknek. Sőt. Mi több, egyre inkább kompaktá válunk. Igen, mint egy fénycső kb. Legalábbis. Vagy mi? Na mindegy. Legalábbis annyira biztos, hogy a világító testek irányába tendálunk. Ezeket kívánjuk ma bemutatni nektek. Ugye erről már korábbi adásokban beszéltünk. Egyre inkább az a tendencia, hogy a gyártók integrált termékekben gondolkodnak. Egyébként ez nem csak az okos világításnál, hanem abszolút értékben a világítás technikában tetten érhető, nem? Így van, igen, kifejezetten. Jobban foglalkoztál ezzel a témával. Igen. Hát ezt talán a Hue kezdte el az okos oldalon legalábbis, tehát ott rengetegféle csillár, függeszték, nagyon sok minden lámpatest van, ami kültéri, beltéri, mindenféle megoldások vannak. Ennek egyébként csak lekövetője, utánzója az Inner, tehát ő később lépett be erre a piacra, de hogyha megnézzük, kicsit távolabbról tekintjük a okos világítási szektort, mint üzletágat, vagy nem is tudom, látható, hogy egyre több gyártó nem izzókba gondolkozik, tehát a retrofit, mint olyan, az tulajdonképpen látható, hogy idővel el fog tűnni szerintem. Hát illetve abban az esetben nem tűnik el, hogyha nem akarják kicserélgetni a lámpatesteket. Igen. Ha meg akarják tartani a lámpatestet. Nem meg akarják tartani a lámpatesteket, de ki akarják cserélni benne az izzót, és ezáltal okosítani. A zöldmezős beruházásoknál már adja magát, hogy esetleg eleve úgy gondolkozzunk, hogy okos a lámpatestünk, hideg-meleg fehéret kezel, dimmelhető, akár színes lámpatestekről beszéltünk, tehát sokkal több lehetősége van egy belső építésznek azzal játszani, hogy milyen lámpatesteket tesz föl, és milyen világítási képeket hoz létre, hogyha nem ragaszkodunk a klasszikus E14, E27, GU10-es foglalatokhoz. Viszont itt akkor ugye több ismeretlenes az egyenlet, mert itt már nem csak azt kell majd kiválasztanunk, hogy ki az, aki jól okosít, hanem ki az, aki dizájnban megfelel nekünk. Igen. Tehát lehet, hogy az egyik gyártó például intelligenciáját tekintve fejlettebb, de hiába, hogyha nem rak le az asztalra olyan design lámpatesteket, ami akkor megfelel az ügyfélnek, igen. Hát ez is abban az irányba mutat, hogy majd az okos otthon minden egyes tényezőjének, elemének kommunikálnia kell a másikkal, és nem egy rendszerhez ragaszkodni, hanem vagy valami aggregátor bevonva, legyen az egy Home okos otthon központ, vagy akár egyszerűen egy Apple HomeKit, egy Alexa, ezeket a lámpatesteket egy rendszerbe hangoljuk, és utána automatizálhatjuk is. De ez egyre inkább tetten érhető már szinte mindenhol. Neked van is egy ilyen példád, és egy korábbi podcast adásban, ne felejtsetek el podcastot hallgatni. Beszéltél róla, valamelyik barátodnál okosítottatok lakást, igen. És IKEA-s lett szalagot bontottál. Nem is LED szalag volt, ez egy szekrény volt, amit úgy vettek meg, hogy hozzá volt csomagolva egy Zigbee-s LED vezérlő. Amit te nem tudtál, hogy amit a vevő se tudott, tehát a barátom se tudta, hogy ez okos. Egész egyszerűen megvették a IKEA-s szekrényt, benne volt a integrált világítás, egy nyitásérzékelővel volt egyébként összekötve, amikor elhúztad a szekrényt, akkor felkapcsolt, meg lekapcsolt. Aztán amikor közelebbről megnéztük, kiderült, hogy ez egy Zigbee-s modul, hozzá is adtuk a Homihoz, és abban a pillanatban tudtunk fényerőt állítani, és onnantól már úgy tudtunk automatizálni, hogy amikor nyílik, este akkor már lejjebb tekerve, lejjebb dimmelve kapcsol be a lámpa, vagy ha nappal, akkor meg max fényerőn. Mondjuk azért az IKEA-ról tudni kell, hogy ő kifejezetten nyitott okos otthon irányban, tehát neki már ideje korán a termék kínálatában ilyen-olyan módon megjelent, nem is csak a világítás. Sonosszal együtt dolgoznak például, és biztos vagyok benne, hogy is van a termék. Igen, és Zigbee alapon gondolkoznak ők is, pont úgy, mint az Inner. Na, mert hogy nekünk mi van? Nekünk mi van? Kezdenék talán egy ilyen integrálható lámpatesttel. Ez ugye egy integrálható spot csomag. Azért jó ez a termék. Ahogy bontod, Gergő nem engedi, hogy bontsak. Többé nem mondhat a másik Gergő. Mert ugye én úgy bontok, hogy utána már nem lehet visszacsomagolni. Így van. Hát olyan jó, olyan gyermekek ajándékbontása. De valamennyire közreműködhetek azért. Természetesen mind a kezedben van valami, csak ne roncsd el. Csak lehetőleg lámpát. Na, tehát kiveszek egy ilyen lámpatestet. Látjuk ugye, hogy ez egy álmennyezetbe, vagy esetleg bútorba integrálható olyan lámpatest, amit hogyha felhúzzuk ezeket a rugós részeket, akkor be tudunk helyezni egy olyan lukba, amibe ez ugye ami elnyeli magát a lámpatestet. Nagy előnye a GU. Csörögjé már. De azért akarom, hogy utána, hogy mutassa, hogy mindenben a dobozon. Egy GU10-es izzót, ha beszeretnénk integrálni, főleg egy bútorba, látható, hogy sokkal nagyobb helyre lesz szükségünk. Tehát ez legalább ennyi lenne, hogyha bele kéne rakni a retrofit foglalatot, abban még a GU10-es izzónak a méretének el kell férnie, és utána ugye már csak maga a világító rész
az, ami kilátszik. Hát ez sokkal jobban megoldható, ha integrált. Azonnal felmerülhet bennetek a kérdés, hogy van az, hogy ezen vezetékek lógnak. Úgyhogy a csomagban ugye több részegység van, nem csak ez a lámpatest, hanem kapunk egy Zigbee vezérlőt, ugye ez az a egység, ami tartalmazza magát a Zigbee rádiót, és erre Ragasztható. így van, és ezzel hajtjuk meg magát a vezérelhető világítótestet. Van hozzá természetesen egy tápegység, tehát ugye amikor ezt mi bedugjuk, akkor fogjuk tudni majd ellátni árammal, de nem is ez a legfontosabb dolog, hanem az, hogy ezeket sorba kötjük szépen. Tehát van egy bemenetünk, és utána, ezt rá lehet dugni, jól fogom, utána a következőt, ami várhatóan mellette helyezkedik el, vagy a bútorba, vagy az álmennyezetbe, vagy valahol, a következőt rá tudjuk kötni. Egy ilyen rendszert 5 darab világítótesttel tudjuk maximálni, tehát maximum 5 világítótestet tudunk egy Zigbee vezérlőre kötni. Ez egyébként egy elég hatékony dolog, mert hogyha izzókba gondolkozunk, akkor az 5 Zigbee rádiót jelent. És az egész okos otthonunk szempontjából felesleges 5 Zigbee rádiót 5 Zigbee rádiót használunk ahhoz, hogy egy világítási kört vezéreljünk, úgyis együtt akarjuk várhatóan ezeket vezérelni, tehát egy körként használjuk. Alapvetően ugye 3-asával jönnek ezek a világítótestek, de úgynevezett extension packet lehet venni, és akkor még 2-vel ki tudjuk bővíteni, és még mindig csak egy Zigbee device-t adtunk hozzá a okos otthon központunkhoz, amivel nem csak költséghatékonyság a cél, hanem az, hogy minél kevesebb Zigbee device-t használjunk egy okos otthonba lehetőleg, mert ezeknek is van egy maximált száma. A Hominál például van egy olyan ökölszabály, hogy ilyen 40 fölé nem nagyon érdemes vinni a Zigbee device-ok számát, ezek lehetnek szenzorok is, aktorok is, de ez egy ilyen ökölszabály. A Philips Hue-nál pont ugyanígy van körülbelül, ott talán 50-et jelöl meg a gyártó, a Signify, hogy ott is 50 fölött új hubot kell bevonni. Vannak még különböző Zigbee stickek, van ahol 100, Aquaránál 125 fölött vagyunk már, de az a lényeg, hogy látható, hogy ez egy ilyen limitet jelöl nekünk, tehát érdemes gazdálkodni ezzel, és ha egy körről beszélünk, akkor érdemes egy Zigbee. Na hát ebben az esetben akkor takarékosan tudsz legalább 2, de hogyha az extension-t megveszed, akkor 4-et spórolni. Arra figyeljetek még oda, hogyha ezt úgy döntötök, hogy ezzel a ragasztószalaggal rögzítitek, akkor előtte a felületet mindenképpen zsírtalanítsátok, mert hajlamos elengedni a ragasztó. Sőt, mi több, nekem az a tapasztalatom, hogy egy ideig ott erővel kell is tartani. És csak igen, utána kicsit megkössön a ragasztó. Engedjétek el, mert kell egy kis idő, még az ott megköt. Bizony. Tehát röviden integrálhatóak, még van egy olyan előnyük, hogy ugye dönthetőek, tehát ebből lehet csinálni akár álmennyezetbe integrált festményvilágítást, vagy kifejezetten, amikor világítást terveznek, akkor ezek a nyílásszögek, amiket ugye ezek a világító testek tudnak, körülbelül egy ilyen nyílásszöget tudnak, tehát ilyen 40-60 fok között van valahol, akkor azok ezzel a finom hangolással lehet állítani, hogy melyik területet akarjuk az adott szobában, lakásban, bútorban, akár belül megvilágítani. És akkor nagyon hasonlatos ehhez a következő termék, ami nem más, mint az Inner Booklight. Mondtam, hogy én is bontok dobozt, de igyekszem odafigyelni. Mi a baj a technikámmal egyébként? barbár. Nézd meg, mi a megfelelő eszközt kell hozzá választani, barbár. Ne járass le, légy szívesen nézőink előtt. Na, Jó, ugyanaz a felépítés. A Booklightot. Tehát alapvetően itt megint arról van szó, hogy ugyanúgy van egy tápegységünk, van egy Zigbee vezérlőnk, ezen már láthatjátok is, hogy 5 darabot tudunk bekötni. Itt nem a sorba kötős technika van, hanem egy vezérlőbe 5 darabot közvetlenül kötünk be, és abba kötjük be a tápegységünket. Erre nem is pazarolnék túl sok időt. Ez a termék annyiban tér el, hogy ez kisebb. Jó, tehát itt a lámpa testjeink azok még kisebbek. És ami még az előnyük, hogy ezeket felületre is lehet rögzíteni. Tehát, hogyha van egy konyhapultunk, akkor meg tudjuk azt mondjuk csinálni, hogy felülről úgy adunk neki világítást, hogy ilyen LED kis világítókat teszünk fel, de ez is egyébként süllyeszthető bútorba. Itt is meg lehet azt csinálni, hogy egy ekkora lukat vágunk ki a bútorban, az álmennyezetben bárhol, és utána ugyanúgy egy ilyen rugós technikával rögzítjük be. Kisebb,
ezzel még meg lehet oldani például lépcsővilágítást is. Tehát el lehet képzelni azt, hogy ilyen világítást mondjuk a lépcső oldalánál kifúrjuk, és akkor besüllyesztjük, és egyáltalán nem lóg ki. Mégis egy Zigbee eszközzel 5-öt tudunk vezérelni ilyenekből egyszerre. Jó, miben különbözik a kettő? Hasonlítsuk össze őket. Dobozokat elő. Oké. Tehát ez 3x3 wattos, ez a kicsi, a Puck Lite, amíg a másik az 5 wattosak, itt egybe jelöli meg a gyártó, az 15 wattos a 3.1-ben. 2700 Kelvin tud mind a kettő, tehát meleg-fehéret ad, igazi ilyen hangulatvilágítási kategória. Itt ugye meg vannak jelölve a méretek, miben térnek el. 25 mély ez, míg a kisebbik az csak 15 mély. 70-es átmérőjű lyukba való a kisebbik, míg 86-osban a nagyobbik. 380 lument ad egy darab ilyen nagyobb izzónk, míg a kisebbik csak 165 lument. Azért az a fele sincs, tehát látható, hogy más célra kell használni a kettőt. Egyébként 25 és 30 ezer órát adnak meg üzemidőben, ezek viszonylag jó értékek, prémium LED-ek tudják ezt a üzemidőt. Például az Inner. Például az Inner, de a Philipsnek vannak ilyen megoldásai még. Mi a fontos még ebből? Nyílásszög, 120 fok, 38 fok. Tehát addig, amíg ez, amint említettem, ez egy irányítottabb, itt jelen esetben 38 fokot világít meg, addig ezek sokkal jobban szórják a fényt. Tehát pultvilágításra, bútorvilágításban, akár a lépcsővilágításra jobbak, mert ugyan kevesebb fényt ad, de nagyobb térben terül az el. Tehát ami még nagyon fontos, hogy emberként a fényt azt csak úgy érzékeljük, hogy most mennyire világos az a dolog, mennyi fényt ad. De itt arról van szó, hogy itt 38 fokban sugároz ki 380 lument. Hol van? Én nem látok. Itt van. Tehát 38 fokban sugároz ki 380 lument, amíg ez sokkal nagyobb szögben sugározza ki a kevesebb fényt, mert csak 165 lument ad ki magából, és ezt viszont 120 fokban. Tehát az ilyen világítás tervezésnél kell figyelembe venni ezeket a mennyire nyílik, és mennyi fényt ad azon a nyílásszögön. Jó, szerintem ezekről ennyit. Ezek az ilyen 5 darabig bővíthető ilyen moduláris megoldások. Van egy másik lámpatest is. A nagy ágyú. A nagy ágyú. Ezeket én gyorsan arrébb rakom. Az pedig egy valódi komplett lámpatest. Hogy nyílik ez a barátom? Így. Van egy ilyen kis műanyagunk, ami megszórja jól a fényt. És van még maga a lámpatest. Majd a Radobozom egy kis majd semmit. Addig nyugodtan. Hát bontani ugye te tudsz, én nem. Itt lényegében megint azt látjuk, hogy LED szalagszerű megoldás van, de azért ez láthatóan jobban szórja a fényt, azért ilyen vaskos. Van egy tápegységünk, meg van egy Zigbee. Ez maga a tápegységünk, ez egy toroidrafónak tűnik, azért ilyen kör alakú, és ez pedig maga a Zigbee eszköz, ami helyet kapott a lámpatestben. Ezt szerelhetjük mennyezetre is, de szerelhetjük oldalfalra is. Alapvetően még kültérbe is láttam ilyet felszerelve, mert ugye nem folyik bele a víz. Tehát, hogy szépen meg van úgy oldva, hogy az ne tudjon belefolyni. És akkor, amikor ezt fölhelyeztük, utána kell ezt ami tulajdonképpen ezt a 3 világító szalagot, ezt egy egységes fényi alakítja, amikor ezt ugye belülről beletesszük. Bele kell így illeszteni. Jó. Ez egyébként egy fényhőmérsékletet tud, emlékeim szerint 2700 Kelvinen tud ő világítani. Mennyi is a fényárama? Megnézzük. Csak egy jelölés csak. Azt mondja, hogy 2700 Kelvin és 21 wattos, 1200 lumen. 1200 lumen az viszonylag sok, tehát ez egy elég szépen bevilágít egy fürdőszobát, azt ragyogni fog tőle. Na most ennek jön ki még egy újabb változata, ami már állítható fényhőmérsékletű lesz. Fényerőben pedig körülbelül ugyanazt fogja tudni, mint ez. Látjátok, hogy most már ott tartunk, hogy nem feltétlenül csak a retrofit az irány, jönnek a lámpatestek, lesznek még más gyártók is az Access Point kínálatában, akik kifejezetten vezérelhető Zigbee alapú lámpatesteket fognak behozni.
kínálatunkba. Amint erről lehet majd beszélnünk, megígérjük, hogy beszélni is fogunk, hát természetesen bemutatjuk majd itt a csatornánkon is, és én szerintem podcastba is szó lesz róla. Ne felejtsétek el hallgatni a podcastunkat, illetve, hogyha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel YouTube csatornánkra, jövő héten pedig egy újabb adással jelentkezünk. Köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!